Hamar Mária vagyok, a Semmelweis Ignác Humán Szakképzőiskola és Gimnázium igazgatója. Iskolánk csaknem fél évszázados múltra tekint vissza. 1965-ben épült az intézmény, és akkor még egy-két osztályban általános iskolai oktatás is folyt, de később teljes egészében áttértünk az egészségügyi szakképzésre. Körülbelül 20 évig gimnáziumi oktatás is folyt nálunk, illetve ápolóképzés, de pillanatnyilag a fővárosi szakképzési rendszer átalakulása után már csak két tagozaton, egészségügyi, illetve környezetvédelmi szakmacsoportban folyik oktatás. A tanulói létszámunk állandóságot mutat, körülbelül 5-6 éve 640-650 körül mozog a tanulói létszámunk. Ez számomra azt jelenti, hogy a demográfiai apály közepette is eléggé népszerű az iskolánk a nyolcadikosok körében. Az iskolában kétféle tagozaton folyik oktatás. Javarészt szakközépiskolás tanulóink vannak, de évfolyamonként egy-egy osztályban szakiskolásokat is fogadunk, illetve két év óta azok számára, akik az általános iskolát nem tudták befejezni, egyéves felzárkóztató oktatást indítunk. Új lehetőséget jelent az előrehozott szakképzés indítása. Ez a közoktatási törvény 2009-es módosítása után vált lehetségessé. Tehát fogadunk olyan diákokat is, akik rögtön a 8. osztály elvégzése után szakmát szeretnének tanulni. Nálunk ezt a szociális gondozó és ápoló szakterületen tehetik meg. A 2007-től, amikor átalakult a fővárosi szakképzési rendszer, iskolánk két térségi integrált szakképzőközpontnak is tagja lett. Mivel elsősorban egészségügyi szakmacsoportos képzés folyik nálunk, a Humán TISZK tagjai vagyunk, de évfolyamonként egy-egy osztályban környezetvédelmi szakmacsoportos oktatás is folyik, ezért egy másik TISZK-ben, a Petrik TISZK-ben is úgynevezett küldőiskola vagyunk. Annak, hogy megalakultak a szakképző központok, egy nagy előnye mindenképpen van a diákok számára, ugyanis aki szakirányban folytatja tovább a tanulmányait, az érettségi utáni szakképzésben az itteni szakmacsoportos órákat beszámítják, és egy évvel lerövidül a képzési idő. Ez azt jelenti, hogy például az egészségügyi szakmákban, ahol igen hosszú, 3 éves a képzési idő, 2 év alatt szerezhetnek például ápoló vagy csecsemő gondozó és ápoló oklevelet, de ugyanígy például aki a Petrik TISZK-ben környezetvédelmi szakmát tanul, az technikus oklevelet szerezhet 1 év alatt is. Úgy gondolom, hogy iskolánk tárgyi felszereltsége egy átlagos iskolájétól lényegesen jobb. 17 szaktantermünk van, de ezen kívül, mivel nagyon sok tanítási óra kis csoportban folyik, számtalan kisebb tantermünk is van. Is Bill hungry very good? Who can answer this question? Is Bill hungry? Yes, he is. Are you hungry? No, I'm not. A szakmacsoportos alapozó oktatás jól felszerelt demonstrációs termekben folyik, illetve a környezetvédelmi képzésnél pedig két laboratóriumban dolgoznak a tanulók. A tantermeink közül speciálisabbak a médiaterem, a biológia szaktanterem, a kémia, a fizika előadó, illetve 3 informatika termünk is van, ezekben igen jók a technikai feltételek, és a diákok nem csak a tanítási órákon, hanem délután is, tanítás után is használhatják az informatika termeket. De ugyanilyen internetezési lehetőséget biztosítunk a könyvtárban is, ott is elhelyeztünk 6 laptopot, úgyhogy a diákjaink nagyon szívesen ülnek be délutánonként, hogy egy kicsit internetezzenek, vagy pedig készüljenek a másnapi tanítási órákra.
Nagy gondot fordítunk arra is, hogy a tanulók számára biztosítsuk a mindennapi testmozgás lehetőségét, ezért az egy nagyobb méretű tornatermen kívül még létesítettünk egy kondicionáló termet is, illetve viszonylag nagy a tornaudvarunk is. Itt különösen a fiúk használják ki a mozgás lehetőségét, főleg focizásra, de röplabda hálót is ki szoktunk feszíteni, illetve amikor jó idő van, akkor egy pingpongasztalt is elhelyezünk az iskola udvaron. Nyilvánvalóan egy iskolának a legfontosabb célja az, hogy a tanulók jó eredményeket érjenek el, de ezen kívül nagy gondot fordítunk arra is, hogy igazi otthonuknak érezzék az iskolát, és ezt nagyon sok szabadidős rendezvénnyel támogatjuk. Hagyományos rendezvény nálunk az október végén megszervezett Semmelweis hét, ekkor minden délután változatos programokkal várjuk a tanulókat. Egy újítás az iskola diák életében, hogy megünnepelik a diákjaink a Valentin napot, de ugyanígy a hagyományos iskolai rendezvények is, mint más iskolában nálunk is, nagyon nagy érdeklődés közepette zajlanak, ilyen a szalagavatóbál, a gólyabál, illetve hát hosszú évtizedek óta iskolai karácsonyi ünnepét is szervezünk. My name is Cetka Béla and this is my school, Semmelweis Ignác Humán Szakképző Iskola és Gimnázium. I like this school. Elsősorban azokat a nyolcadikosokat várjuk iskolánkba, akik későbbi életükben az emberekkel szeretnének foglalkozni. Illetve várjuk azokat a diákokat a környezetvédelmi szakmacsoportos képzésre, akik szeretik a természetet, és úgy gondolják, hogy tanulmányaikkal, illetve később egy szakmai oklevél megszerzésével sokat tehetnek földünk jövőjéért.